És itt szeretnék gyorsan megjegyezni, hogy nekem most nagyon sokat súlyosodott az asztalam, és 3 napja szteroidos injekcióval kapok tényleg, úgyhogy nem vagyok a helyzet magaslatán, de próbálok nektek egy jó előadást tartani. Tehát hogyan nem barlangászok oldalvállal? Azért adom ezt a címet az előadásnak, mert nem elsősorban a bontásról és a barlangászatról fog beszélni, hanem a kocfolyó felszíni tevékenységekről. 2013. július 27-én alakult meg az Odolvári Barlangkutató és Természetvédelmi Egyesület. Azóta vagyunk hivatalosak, de 2009. július óta foglalkozunk az odolvári keleti hasadéknak a bontásával. Minden évben 10-11 kisebb tábort tartunk, ezek januártól novemberig tartanak, és minden hónapban felmegyünk, és augusztusban szoktuk egy ilyen nagyobb tábort tartani, milyen 10-11 napot lenni. A kis táborokban kis létszámmal dolgozunk, tehát ilyen 2 hétfő szokott maximum dolgozni, a nagy táborokban vagyunk ugye sokan. Minden alkalmat személyszedéssel kell, hogy kezdjünk, mert ott lévő turisták rengeteg szemetet ott hagynak nekünk, és azt tudjuk, hogy a jó munkavégzés alapja a rendezett környezet. Ennek apropóján ott a tábor területén lévő padokat és asztalokat is rendszeresen karbantartjuk. A esőbeállók a tetejét is 2 alkalommal már renováltuk, kicseréltük a törött cserepeket. Nagy esemény volt táborunk életében a sok éve leromlott állapotban lévő budinak a rehabilitációja. A régi építményt azt elbontottuk, és a szűzmartaléka lett, és az újat azt közös erővel felállítottuk, és másnap mindenki rituálisan feladatta a ez egy lélekkelevő élmény volt, különösen amikor egyesek nem rendeltetésszerűen. A barlangkutatásnak van egy felszíni területe is. Készült egy ilyen kis ábra, hát a végpontról is egy ejtenéket szó, hogy most ugye jelenleg így néz ki. És a vétlecsúsztán így volt felít a matéria, és látod a vétlecsúszat. A csúsznál egy ilyen csőrőállomány segítségével húzott fel a közöket. Itt látható a csőrőállomány, ez a csőrőállomány 2010. novemberében 5 napi rengeteg nem várt esemény után készült el, és hát üzemel azóta is követenül. Tehát a matéria most már felkerült a felszínre, és ott, de ez még nekünk a hegytetőt jelenti, tehát onnan még le is kell juttatni, és ott az LPG-ről szeretnénk beszélni. Itt a barlangnak a szája, ide fölbortjuk a közleket, és akkor ott a fáradon felültük ez az LPG nevezetű készülék. Egy ilyen lassító van előtte, és hát így nézett ki az LPG-nek az egyvonulás változat, amikor még 3 kantó alkasztottuk fel a műanyagvödröket. Tehát ez is fejlődésen ment keresztül, mert legelőször csak egy karabiner volt egy vödörrel, aztán még egy vödör, még egy karabiner, még egy vödör, és akkor végén már ilyen vödörkürt érkezett le a depóra, amit nagyon nehéz volt kezelni, és akkor találtuk ki ezt az LPG-t, és a 1.1-es változat mellett. És hát itt van az LPG-m, és felakasztottuk a vödröket, akkor egy ilyen szép kis középályán érkezik le a depóra. Ez egy régi fénykép, új képet nem találtam, a depóról sokkal több kitöltést kiszedtem el azóta. Ez a variáció, amikor ez a teljes felállás van, hogy a végpontról feljön a hegytetőre, utána le a depóra az anyag, ez csak a nagy táborokban szokott működni, mert ehhez olyan 13-14 ember kell. Minden nagy táborban legyen pólót viselünk, és itt bárcsak a szírója. Nem tudom, lesz-e még, mert minden évben kitalálok valami újat. Középső osztályban. Nekem is azt tetszett. A nagy táborban, amikor augusztusban feljönnek teljes családok, akkor ugye a gyerek létszám is megnövekedik, és segítenek nekünk a bontásban. Nekik szoktunk ilyen alternatív
kötélpályán csúszás van, és ezt a felnőttek is előszeretnek. És hát egyesületünk egyik tagja Borzsák Kamilla a zenei élménnyel is szokott minket kényeztetni, különböző helyeken, különböző hangszereken játszani. Bodorvár területén rengeteg ehető gombafaj megtalálható, és ezeket különböző formában fogyasztjuk is. Ezzel rá is térnék Bodorvárnak a gasztronómiájára. Nem fogok most ilyen hagyományos kajákról beszélni, mint a sült szalonna, meg ilyen bográcsos, csak inkább a kuriómokról, mert mi nem is szoktuk hagyományos kajákat tenni Bodorváron. Tehát első meg a üdvös kalácsról mutatnék képet, hogy ez szokott diós, paella, kakaós, mit ilyen változatban készülni. Van Bodorvári hamburgerünk is, helyben sütött és házilag készült húspogácsával. Van lángosunk, de ez sem hagyományos tehénygyümölcseivel készül, vagy sajtos tejfölös, hanem ezek tört lángosok, rizslivel, kukoricával, gombával, és sok ki nem van. Hát Bodorváron kapitális méretű beteg gombák készülnek, itt a fiak és a lányok láttak, hogy akkor nagyobb a gomba, mint a fej. És ezeket szoktuk kirántani. Hát a másik kapitális méretű kaja nálunk ez az odori girosz, ami ezen a 60 centis tárcsán készül. Ott helyben gyúrja szintén a főszakácsunk a tésztát. És hát a belevalókról inkább beszéljenek a képek, hogy és mindenféle finomságokat bepakolunk is. Hát, ugyanebből a tésztából szoktunk kenyeret is csinálni. Ezt sem, soha nem érted végig, hogy kihűtön a kenyér, azon a lehet, hogy. És hát a másik nagy élmény náluk a látszik majd, hogy a nép azért mennyire várja már ezt szervet. És ezt egy bodori alapanyagú eszközzel szoktuk elteríteni azon a nagy tárcsán, és hát látszik, hogy mekkora egy nagy palacsinta nálunk az oldalon. Csúsztatott palacsintát nem tudtok csinálni. Nem, a tárcsát nem tudjuk. Mikor így jól megtörjük a hasunkat, és mindenki kellően állatot, akkor... Igen. És soha nem használjuk a WC-t. Abszolút steril. Ez egy nyomorfejként van most a gép. Mert bele van itt ezt a... Akkor egészségű. Jó, hát itt végül is ilyen esti hullatozásokról mindegy, nem is baj, hogy ezt nem látjuk. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen! Hát azt